Sziasztok, én Albert 2002 vagyok, itt van velünk Tomi, azt mellettünk, de sajnos nincs skinjen valamilyen bug, nem tudom, hogy miért. Sziasztok! És ez a MC Procraft első rész lenne. És Először is részek valami, olvassátok el. Részegség. Szegségér, lépj rá! Na, mi ráléptünk. Igen, mi így ráléptünk. Na, Jó, nálam nincs vakság. Nincs vakság most már. De az a lényeg, hogy így kóvályogsz, és rohadt vicces. Téper... Volt. Nézd, már itt egy gyerek. Menjünk már a padorra. Várj. Várj. Jó, mindegy. Hol vagy? Már itt vagyok a fák között. Mi? Meg vagy. Vagy. Jó, ez eléggé félelmetes. Rohadt. Nem eléggé, rohadtul. Ez rohadt komoly. Menjünk egyenesen. Elsünk bele valami, beleestél a pont most akartam valahogy ne essünk bele. Jó, ez rohadt jó. És majdnem beleestem. Hallod, mögötted van egy gyerek, aki ütni akar. De úgy rohadtul. Így hadonászik. Nem én. Vaskardom van? Na, nem. A B-vince. Nincs vaskardom, Menjél már innen B-vince, nekünk van gyémántunk. Ja, igen. Jó. Pont neki, mert az kezdődött. Nem menjél már olyan gyorsan. Nem látlak. Gyere vissza. Abi, félek. Ketten megöljük ezt a gyereket. De nincs is PvP. Már megint De van láva. Jó van. Bakker, elég elszédültem már. Megvagy. Én is aztán megvagy. Neked van húsid. Próbáltál már részeget lenni? Rohadt bizarr. Jó. Ez rohadt nagy. Egyáltalán. Tó vagy egy tenger? Szerintem ez egy tó. Szerintem meg... De nekem nincs fogságom. Tehát én fel. nekem nincs fogságom. Fogságom, hogy rohadtál meg. Szerver close-od. Akkor ennyi lett volna ez a rész. Nem, én visszamegyek. De én nem tudok. Én ezt Kommunikáció. kivágom ezt a részt, amikor így beírtam a jelsómat. Csak próbálj valami képet majd. Nem, kivágom. Hallod, kommunikáción error van. Hallod, én meg flyolok. Nem tudod be a textúra, flyolok, ott egy NPC bánya. Nem áll. Na, megyek. Login. Akkor már másodszorra kell kivágni. Még jó, hogy én videózom, nem? Aha. Bakker leestem. Hol vagy? Albert. Én eltévedtem. Én meg nem találtam a szerver ilyen Menj vissza. kettő. Ja, én a Resercraftra mentem vissza. Én is azon vagyok. Gyere le ide a tóhoz. De én a Resercraftra mentem. Ja. Pedig már fut az MC Pro. Refresh. Ilyet akkor most már vagy harmadszorra kell kivágnom a jelszavamat. Ja, itt vagy fönt a Resercrafton? Nem, most vagyok fönn, most nem vagyok fönn. Meg. Itt úszok. Júj! Én is. Ez eléggé kemény. Az lesz a neve, hogy zárójelbe odarakom majd a szilveszteri beszívás. Igen, beszívtunk és berúgtunk egyszerre. Buli volt. Kaptam egy csillagot, nem tudom, hogy miért. Itt egy chest. Amúgy éjfélkor tartunk egy kis vidit, amit pontosan éjfélkor videózunk le. Nem, én éjfélkor megyek tűzjátékozni. Itt egy bárány egy kockán. Én nem találok. Én egy rohadt nagy árkot látok. Leugrok. Meghaltam. Elmúlt a részegség, megyek egy újért. Ja, igen, nekem még 35 másodperc per spawn. Jó, ez a rész az erről fog szólni. XD Poti! XD Poti, részegesen! Megint kikkeltek. Igen, de egyébként a spawnon voltam okos. Ja. Ez kemény. Júj. Na jó, ebbe a videóban szerinted lesz normális rész. Voltam. Hallod, szerinted ebbe a videóban lesz... már ok vagyok. Ebbe a videóban szerinted lesz normális rész. Nem. Vad padonozod. Én megpróbálok loginolni. Addig játszok Resercrafton. 30 másodperc. What the fly, akkor Resercrafton?
Tudom, az nagyon kemény. Az nagyon kemény. Bug! 3 creeper! Hova Azt a rohadt estem? ekkorát tudjuk rajok izével. Hova? Oh! Hol Rezert- vagyok? Paper spawn inkább. Én is megyek oda a spawnra. De még mindig nem tudok följönni. Mikor járja már az a fél perc? De részlegem olyan Az a hosszú. gyerek nem vagy LOL XD. Azt előbb láttam. El lehet ott rejteni az összes playert. Nekem még kell a részegség. Hallod, csak így flájogatok izén Rethercrafton. Mert ameddig nem írom be a játszomot, hogy tudok flájolni. Nem látom az eget. Csak azt látom, hogy föl leugrál, mint ha hullámoznék. Ez hasonlít az Assassin's Creed 4-hez. Egyébként a Nem, miért Server Closer? Server Closer. Nem áll. Nagyon örülök szerver. Nem baj, de legalább részegség jó rajta. Ja, és kibaszosokat kell vágni, rohadt jó. 6-szor kell vágni, komolyan. Jössz már, Tomi? Ja, fönt, jó. Fönn Fönt vagy? vagyok. Jó, én megyek még egy részegséget. Ja, nem erre kell menni. Merre kell menni? Fú, balra. Jókor mondod, azt se dobom, hogy az alapspan. Balra is egyenesen? Nem, alapszpannon jobbra nézel. Tehát így, Jó, vagy úgy egyenesen nézel a kőépítmény felé. jó, várjál, Ja. megvan, tudom, eszembe jutott. Én megyek még egyen, mert csak, Nem, már akkor még tűnőben. sem erre kellett jönni. Ez rohadt. Nézzék! Ez vicces. Jó, részük próbál meg eligazodni. Még egyenesen, ha megyek. Addig sétálgatok át a pressure plate-eken. Nem ide kellett jönnöm. Jó, Megyek nem- érted. Megyek érted a spawnra. Hol vagy? Ja, épézel. Több... Az előbb itt voltam. Követtem ezt a zöld ösvényt, azt eltévedtem. Ajrá! Ja, most már van részegséged. Akkor Warpadon. warpadon. De részegen tévedtem el. Ezt hozzá kell tennem. Ott vagy, követlek. Hol? Kicsit itt. Jó, nem, szép lassan látlak. Ez annyira bírom. Csak Dagi vagy menjünk- vékony vagy, Dagi vagy vékony vagy, Dagi vagy vékony vagy, Dagi vagy... Menjünk másik irányba. Menjünk mondjuk arra. Biztos vagyunk, hogy jó irányba menjünk? Nem ebbe, Nem. nem ebbe kezdtünk el eljönni? Nem, egyenesen mentük aztán. Na, erre. Albi, itt állsz jobbra. Merre? Arra Hol megy. vagy? Hol kell Itt állok vízzel? előtted. Te- Arra megyünk. Erre, Az balra erre. van, hülye gyerek. Bazzeg, ez tényleg olyan, mint hogy tényleg be lennénk Nem töltötte be a csánkot. Ja, de betöltötte, csak így rohadt nagy helyen voltunk. Gyere. Gyere. Nem látlak. És meg vagy. Most megint nem látlak. Gyere. Most meg itt lát. Hol van Puk? Megölöm! Istenem. Hol vagy, göcsög? Részeg jump event. Ott vagy. Meg vagy! Ott a pók megvan alattad. Wow. Megöltem. Ja. Igen, de te Én született. keresem bakker, hogy hol van. Na, hol vagy? Nem tudom. Meg vagy, láttalak egy pillanatra, itt vagyok. Arra megyünk. Mert arra jöttünk, hülye gyerek. Ja, tényleg. Másik irány. Jaj, eltévedtem. David, mert arra kell menni. Merre? Hol van a spawn? Nekem vége van. Nagy nem sikerült. Átugorni. Le van védve az a terület, ahova beestem. Neked már vége van? Nem. Jó, Még 1 perc 27. Menjél vissza a spawnra, majd rám tépézzel. Gyere te is a spawnra, hallod? Gyere te is a spawnra. Spawn. Hoppa. Jó. XP potival dobálnak. Elkapom, rámesik. 1 XP-m van. Nekem van 9. Rohadnál meg. Leütlek. Hát leütlek. 2. 12. 3. 14.
4, 5, 15, 16, Életem technikájára elő kell ugrálni, és leütni a gyereket. Mert elavon XP most 17, itt. 6. 18, Most rám dobált 2-t. Van 6-om. 19, Ide dobált. Jött egy másik gyerek is dobálni. Most ketten dobálják. 7, 8. Akkor már te encsatoz. 9. ezek szerintem kreatívosok. Tuti. 10. 22, 10. 11. 12. hallod, ha itt lenne PvP, itt mit művelnének a gyerekek, hallod? Rájöttem, hova dobálják. Hova? Oda föl. Várjál. Na. Pedig már előbb ott voltam. Beállok eléjük. Hallod, megyek, beállok eléjük. Jaj, basszus. Mindjárt. Szia, Avi, itt vagyok. Éppen azon... Menjünk részegségért, 25 XP. Nem! A víz alatt mennyi XP van? Mert hol van? Víz alatt. Hogyan jutottál oda? Leestem. Anna, Abi, ide. Ide, gyere. Ott vagyok, mögötted. Mögötted. Éppen azon dolgozok, hogy odaugorjak melléjük. 27, 13. Az már 40. Tudok matekozni. én nem. Ez Jó, az én. megyek részegségért, leszarom. Ja, én is. Úgy ugrálok át, látlak. Mindjárt én hallok. Én nem. Így ugrálj. 3, 2, 3-ra. 1, 2, még álljunk rá még néhányszor. 3, 2, 1, gyere, állj rá még egyszer. 3, 2. Na már. 3, Nem, de menj rá róla, várj meg, ameddig fölereszkedik. Rajta áll. jó, ennyi elég, menjünk. 3, 2, 1. Várjál. Hülye. Jó. Akkor újra. 3, 2, 1. 2, 1. Jó, Jó. elég. Var. Vodon. Vadon. Vodion. Nekem most nincs hullámzás. Igen. Csak vakság. Csak vakság. Az jó. Hol vagy? Meg lassúság. Merre van a kijárat? Induljunk el egy irányba, az ki... Itt Igen. van! Gyertünk. De lehet, Nekem hogy minden hullámzás. irányba van. De lehet, hogy minden irányba van. Neked van hullámzás? Persze. Jobbra. Oké. Még jó, hogy én videózok, azt van hullámzás. Hát mit képzelsz? Nem látlak. Wow, puff. Áú! Itt találtuk pókot. Hol? Ah! Hova est? Ott. Na gyere, itt vagyok. Itt vagyok, melletted állok, leestem. Én látom mellettem állsz. Igen, látom mellettem. Itt erre. Itt töltük meg a malacot. Aha, Itt van PvP. nincs. Most petárdáznak rohadtul. Hát nálunk nem. Nálunk most hagyták abban, nálunk így egy ilyen 0-tól 24 órás kis izé volt. Hol a faszba vagyunk? I don't know. Hol vagy? I don't know. Nem, Ó, nem itt a vagy, terroristára! Nem a terroristára! Milyen terrorista? Az a gyerek nem vagy terrorista. Dupla T-vel. Várjál, valamelyik hülye rám akar tépézni. De mi a fasz keresel a vízben? Vizet. Értem ki a kutyutom. Na, ott ülj le a semmiben. Azt nézd meg.